és egészséges csallány. Roston sült bárányszeletek lesznek, ilyen csallányos krumplival. Ez a csallány egyébként ilyen tavasz tájékán egyik fő eledelünk, nagyon imádjuk. Magas beltartalmi értéke van. A fehérje tartalma az magasabb, mint a lucernának. És az íze az hasonló, mint a spenóthoz. Csak hát ez mindenhol nő is, nem kell vele foglalkozni kell. Szedünk egy kis pitypangot. Én nagyon szeretem az ízét, szerencsés helyzetben vagyunk, mert ez nálunk csak így vadon nő. Ehhez nem kell kertészkedni. És egyébként Franciaországban ennek több nemesített változata is van, tehát ott a konyhakertben több fajta ilyen pitypangsalátát lehet. Szerdeltebb levelű, hosszabb, vastagabb, vékonyabb, és ott teljes mértékben foglalkoznak ezzel és eszik. Hát itt nálunk nem nagyon. Én szeretem nagyon a keserű ízt, meg most már lányaim is, és hát nagyon egészséges. Meg hát mindenhol van, olcsó, az se utolsó szempont. Ez pedig itt az átteleltetett zeller, petrezselyem, sárgarépa és a cékla. Ez csak ekkora kis levéltakarás volt rajta egész télen, és nem fagyott meg, és ilyenkor frissen lehet szedni az zellerzöldet. Egyébként ez gumós, tehát sárgarépa is, zeller is, teljesen egészséges. Ez megy majd rá a kertre, ezt az erdőből tologatom föl. Ez ilyen avaros humusz. Ezt így hozom föl. Én az immunrendszerét a kertemnek így próbálom beállítani, hogy ezekkel a dolgokkal. Szerves trágyát azt nem nagyon használok, szerintem igazából nincs rá szükség. Hogyha visszapótlod, zöld trágyázol, ilyen dolgokat használsz, akkor ugyanúgy fog működni, mint az erdő. Még egy kis medvehagymát a salátába szedünk. Ezt jó pár évvel ezelőtt hoztuk ide a bőszintfai erdőből, és már egészen jól elszaporodott, jól terjed. Ez egy bárányszomb, amit kicsontoztam, és olívaolaj, só, citrom, rozmaringgal fűszereztem. És akkor ezt megsütjük, és ilyen jó kis finom ebéd kerekedik belőle. Ebbe beletezzük a csalánt, ez krumpli, lesthiánnal és sóval. Ebbe belemegy ez a jó kis csalány, és akkor ezt egy kicsit megpároljuk. Én úgy szeretem, hogy így szálasan, a lányok viszont összeturmixolva a krumplipürésem. Gyerekek úgy hívják ezt, hogy rusztikus saláta. Hát egyébként találó is. Nagyon szereti, és például a szintalányom az így szereti, az hagyjam meg egybe ezeket a gombócokat, mert ő így szereti. Egyébként ez a fajta táplálkozás, én rajtuk már látom azért 10 éve, etetjük őket így, nagyon-nagyon hatékony, és főleg már szeretik is, mert érzik azt, hogy nekik nincsen súly problémájuk, nincsen egészségi problémájuk, erősek, ellenben az osztálytársakkal, meg az átlag emberekkel, akik mindig súly problémákkal, meg ilyen egyéb problémákkal küzdködnek. Igen. Kell eltompítani az ízlelőbimbóikat. Ilyen fölfogott.
Ez kb. 400 négyzetméteres, és ezen a 400 négyzetméteren növénytársítással tulajdonképpen a 4-5 tagú családomnak az évi 365 napjára tudom biztosítani a zöldségeket. Tehát, hogyha az ember egy ilyen kertet művel, és azt jól csinálja, akkor ez már elég arra, hogy ellássa. Most én semmiféle szerves trágyát nem használok, a tyúkoknak némi trágyája, ugye ezeket is szabadon tartom, amit össze tudok szedni, azt fejtrágyázással, amelyik nagyobb nitrogén igényű növény, azt esetleg fejtrágyázással használom. Egyébként mindent az erdőből hozok föl, a talajt, meg komposztálok, tehát berohasztok mindent, és ahogy látod, nagyon szépen működik. Ez a sárgarépa, meg ez a hagyma, ez március 24-én lett elvedve. Itt például van még a tavalyi másodvetésből zeller, fehérrépa, és ha más már nincs, mert a sárgarépát meg a céklátust már megettük, de ezt kint lehet hagyni, be volt takarva lomba, egész télen kint volt, és akkor még ami érdekesség, én itt helyben vermelem el a vermelni valót, tehát a pincébe való terményeket, ott a túloldalon. Még most is, május közepe van, de még most is kint van, mert meg fogom mutatni, hogy néznek ki. Tehát az is egy kifogás, vagy ne legyen az sem kifogás, hogy akkor pincét kell építeni drága pénzért. Tehát itt, amit én megtanultam, az az, hogy olcsón tulajdonképpen kis ráfordítással hogy lehet jó kertészkedni, és hol lehet jól eltárolni a dolgokat. És itt teljesen bio, soha nem használok semmit. Tehát itt hagyom a vakondot, hagyom a lótetűt, és azok itt rendezkednek egymással. Én meg folyamatosan itt vagyok, és hogyha valamit elrontanak, akkor ott próbálom helyre rakni, de semmit nem írtok ki. Eleged van egy ilyen hálózsákot, is rádobok. Tehát ebben van a biolevél, és akkor még ennyi. Most akkor megmutatom ezt a fekete retket, ugye azt mindenki tudja, hogy a fekete retek az már ilyenkor hogy néz ki. Ezt aztán utána beviszem. Tehát ez egész télen itt volt kint. Tehát ez teljesen roppanos, klassz, semmi fásodás nincs benne. És akkor a burgonya az meg itt van. Hát most ez teljesen úgy viselkedik még mindig, mint hogyha egy új krumpli lenne. Most nézd meg, szóval úgy tudom róla leszedni, mint egy új krumpliról. Tehát abszolút nincs beparásodva. Látod? Ez két fajta. Ide nézz. És ez egész télen kint volt. És annyi, hogy diólevelekkel megtömöm a zsákot, hogy a rákcsálók ellen, és akkor szépen a sárgarépa, cékla, minden föl van rétegezve, és akkor ez így marad. Ez a világ legegyszerűbb módszere. És ott, ahol állsz, körülbelül olyan hosszú volt, tehát így szépen rétegeztem mindent ide. Mi is vetettünk korait most. Igazából ilyen új hagymavastagság. Tavaly augusztusban készült film óta rengeteg minden történt, nagyon sokan megkerestek mindenféle kérdésekkel, és ebben a kis filmben most megpróbálok egy összefoglaló választ adni arra, ami a kérdések alapján úgy bennem megfogalmazódott, hogy tulajdonképpen innen nézve, mögöttem van itt egy olyan 20 év a természettel való együttélés. Tulajdonképpen ez a 20 év, ez egy intenzív természetgyógyászati kezelés volt számomra, amiben rengeteget fejlődtem. És most összefoglalom úgy innen nézve, hogy én milyen problémákat látok, tehát hol látok esetleg valami kiutat, mert a mai világban rengeteg ember keres. Tehát azt lehet látni, hogy nagyon sok ember nincs a helyén. Különböző problémákkal, ezzel-azzal, tehát én azt tudom ebből az egészből így leszűrni ezekből a kérdésekből, hogy milyen problémák vannak az emberek fejében, amiből nem tudnak tovább lépni az életükbe, és nem érzik jól magukat. Tehát az első, ami nagyon fontos szerintem, hogy amikor már megszületünk, vagy még a megszületésünk előtt, tulajdonképpen a környezetünk, már a szülők is elvárásokat támasztanak velünk szembe,
hogy na majd az én gyerekem az ilyen lesz, olyan lesz, hogy milyennek kéne neki lenni. És aztán a megszületésünk után ezek az elvárások ezek egyre fokozódnak, jön az óvónéni, jön a tanárbácsi, a nagymama, nagypapa, és annyiféle elvárást támasztanak felénk, nem veszik figyelembe tulajdonképpen az, hogy mi igazából mit is szeretnénk, hanem az emberekben van egy olyan évszázados, évezredes viselkedési forma, beégett program, beégve, és a napjainkban is folyamatosan ilyen programokat az emberek beégetnek be, ami ugye a fogyasztóvilág kiszolgálásához szükségeltetik, és ezeknek a programoknak próbálnak a szülők is, meg mindenki megfelelni, és a gyerekeket úgy nevelgetni, hogy ebbe a rendszerbe, ami ő belé van égetve tulajdonképpen, ennek valamilyen módon megfeleljenek. Na hát ebből az történik, hogy hát a gyerek az természetesen mindenkinek szeretne megfelelni, és a végén, amikor már felnőtt lesz, mondjuk tínédzserkorban, ez van az a tínédzserkori lázadás, akkor azért megpróbál kitörni ezekből a kényszerekből, de aztán a társadalom meg a környezete az úgy szép lassan az visszaráncigálja ebbe a helyzetbe, és akkor úgy ketyeg az élete. Na és akkor az emberek fölvesznek egy viselkedési formát, sok esetben nem egyet, hanem többet, tulajdonképpen állarcokat hordanak. A napi társadalmi kapcsolataikban kialakul az, hogy ő nekik hogy kell viselkedni. Tehát van egy ilyen elvárás, viselkedési formájuk. És akkor ebből adódnak a párkapcsolati, a társadalmi nézeteltérések, problémák, mert tulajdonképpen az ember nem ott van, ahol lenni szeretne. Először is kell mindenkinek ugye valami pénzt keresni, föl kell magát tartani. Olyan munkákat keresnek általában az emberek, szülők már erre tanítgatják kiskorában őket, hogy ebben jó pénz van, ezt csináld, mert ebből jó meg fogsz tudni élni. De hogyha az ember az nem szereti azt a munkát, amit kell neki csinálni, nem szívesen csinálja, ebből lesz egy ilyen frusztrációs érzés, tehát nem lesz a helyén, nem érzi magát jól. És mit csinál az ember, aki nem érzi magát jól? Elégedetlen a környezetével, elkezdi piszkálni a párját, a gyerekét, a szomszédot, és semmi nem lesz neki jó. Most, hogyha kinyitunk egy újságot, vagy bekapcsoljuk a tévét, vagy az interneten elkezdünk egy kicsit lapozgatni, az emberek semmivel nem elégedettek. Ez a világ, azt mondják, ez a világ rossz. Hát innen nézve, én azt elmondom, hogy ez a világ, ez csodálatos. Ilyen jó világ szerintem még soha nem volt. Nagyon sokszor hivatkoznak arra, hogy a régmúltban így volt, meg úgy volt. Annak is megvoltak ugyanúgy a problémái. Nem volt meg a gyerekekben az a lehetőség, a gyerekeknek nem volt meg az a lehetősége, hogy fölvállalják önmagukat, és mondjuk elmenjenek tanulni, hanem a megélhetésért be kellett állni, mondjuk a szülőknek a nyomdokaiba. És egy fiúnak azért azokban a kijelölt nyomvonalakba járni, amit már előtte jártak, az nem túl örvendetes, meg egy lánynak is azért szeretik mindig szeretnék túlszárnyalni a szülőket. És akkor az sem volt egy jó dolog, csak az egy kényszer volt, mert akkor ugye nem volt más lehetőség, meg kell termelni azt, ami volt. És akkor tulajdonképpen ez az egyik legnagyobb probléma, és erre úgy lehet megoldást találni, hogyha az ember eldönti azt, hogy igazából mit szeretne, hol érzi jól magát, és akkor úgy próbál változtatni az életén. Többet akarunk, mint amennyit tudunk. Tehát először is ez a hely, például itt, amit most már itt megmutattam az előző filmben is, nagyon sokan azzal keresnek meg, hogy én megvalósítottam az ő álmaikat. Én a sajátomat se valósítottam meg. Tehát én úgy próbáltam élni az életemet mindig, hogy amit csináltam, azt teljes erőbedobással csináltam. Tehát mindig arra fókuszáltam, amire hatással tudok lenni. Ha én hatással tudtam valamire lenni, akkor azzal foglalkoztam, mert hogyha olyan dolgokkal foglalkozok, amire nem tudok hatással lenni, az csak az időmet veszi el. Ilyen a napi politika, ilyen a migráns helyzet, a világhelyzet, nem tudunk rá hatással lenni. Hatással úgy tudunk lenni a történésekre, hogyha kis apró lépésekben magunkon próbálunk javítani. Magunkhoz képest tudunk jobbak lenni, mert hogyha a szomszédhoz, meg a másikhoz, a harmadikhoz akarunk jobbak lenni, az csak egy frusztrációs érzés kell bennünk, mert nem biztos, hogy azokkal az adottságokkal, lehetőségekkel bírunk, mint éppen a szomszéd. És akkor ez nem fog menni. Tehát az én életem az úgy kezdődött, most pár szót így a múltamról, hogy azért így jobban tisztában legyenek vele, tehát az embernek ez nem esik az ölébe.
Tehát én nagyon sajnálom azokat a gyerekeket, akiket így megvezetnek, és olyan helyzetbe kényszerítenek, hogy nem érzik magukat jól, mert ebből adódik egész életükbe a probléma. Tehát én úgy születtem, hogy tulajdonképpen engem nem vártak, én egy véletlen gyerek lettem, és akkor még harcászkodtak is, hogy egyáltalán az apám, tulajdonképpen a mai napig nem ismerem. És akkor 5 éves koromban annyit keresgettem, mert már akkor is egy kíváncsi gyerek voltam, annyit keresgettem az apámat, hogy egy szomszéd asszony nagy lelkesen egy újsághirdetési sarapán szerzett nekem egy ilyen pótapát, na az lett az én mostohaapám, aki aztán olyan volt, amilyen. Tulajdonképpen a családon belül erőszakot, amikor már megnőttem, hogy 18 éves koromban néhány ökölcsapással zártam le, és akkor onnan már mennem kellett, tehát én voltam hajléktalan, tehát össze kellett rakni az életemet, és akkor elkezdtem keresgetni, ugye munkahelyen nem lehetett annyi pénzt keresni, amennyivel előbbre tudtam kerülni, és akkor mindig olyan dolgokat csináltam, amiben lehetőleg több volt. Aztán folyamatosan volt minden, vállalkoztam, ez volt, az volt, amaz volt, és eljutottam egy olyan anyagi helyzetbe, amikor nekiállhattam valaminek. De nem az volt a cél, hogy most én itten építek egy kacsaágomba forgó házat, meg lesz nekem egy ekkora nagy területem, hanem először csak megvettem egy kicsit, és akkor azt bővítgettem mindig, ahogy kellett. Tehát nem voltak olyan terveim, hogy na most én ezt meg fogom valósítani, hanem volt egy jutalom, és akkor azon úgy jártam, és akkor ez lett belőle. Tehát visszatérve ezekre a beégetett programokra, most, hogyha egy gyereket elkezdünk vállalni, tulajdonképpen az egy ajándékként érkezik az életünkbe. Azáltal jobbak tudunk lenni, és megismerjük a feltétel nélküli szeretetet, a feltétel nélküli odaadást, és sok esetben ott hibázzák el az emberek, hogy tulajdonnak tekintik a gyereket. Tehát a gyerek az nem egy tulajdon, a gyerek az egy ajándék. Tehát én a magam életében ehhez képes nevelem a gyerekeket, és teljesen jól működnek. Én nekem semmilyen elvárásaim nincsenek vele. Ők mondjuk most orvosi pályára készülnek, tehát kémia, biosz ilyen emelt szinten vannak, a két nagy, és kitűnő tanulók, de én az ellenőrzőket soha nem nézem meg. Tehát itt valahogy ez így alakul, és akkor ilyenek lesznek a gyerekek. Tehát, hogyha ilyen környezetben tud fölnőni egy gyerek, mindez, és hogyha szeretettel annyit tudunk tenni egy gyerekkel, hogy éreztessük vele, hogy szeretve van. Nem pénzzel, hanem szívvel. Mert egy szülőnek nem az a feladata, hogy vesz neki egy kocsit, meg vesz neki egy házat, meg megalapozza neki a jövőjét, mert hogyha itt a fejébe nincs neki elég alap, akkor az bármelyik pillanatban elveszíthet, és akkor ott áll szinte mesztelenül, mert semmilyen nem lesz. Tehát egy szülőnek az a feladata, hogy a gyereket megtanítsa a saját lábán állni. Megtanítsa a gyereknek azt, hogy a tetteinek következményei vannak. Az enyémek például most nagyon sokat lehet hallani az iskolarendszerről, magániskolák nyílnak, kiveszik a gyerekeket az iskolából. Ha egy gyereknek van alapja, amit otthonról példa, tehát hogyha egy szülő olyan dolgot vár el a gyerektől, amit ő se teljesít. A gyereknek olyan antennái vannak, ezt azonnal leveszi. A gyerektől csak azt tudsz elvárni, annyit tudsz elvárni, hogy példát mutatsz neki, és hogyha jó példát mutatsz neki, ő azzal fog élni, és akkor ő is ezt fogja csinálni. És most visszatérve itt az iskolarendszerre, az én gyerekeim imádják az iskolát. Semmi bajuk nincs vele. Nagyon szeretik a tanárjaikat, soha semmi probléma nincs. És én nem megyek utánuk, hogy akkor most milyen jegyet kaptál, meg hogy kaptad. Hát ő már kiskoroktól fogva úgy nevelem őket, hogy saját maguknak élnek. Tehát én nekem az a feladatom, és maximálisan az a feladatom, és minden cselekedetemet most pillanatnyilag ez határoz meg, hogy én ezeknek a gyerekeknek azt biztosítom, ezt a háttért, amíg ők el nem jutnak addig, hogy ők nagyok lesznek, és akkor saját lábukra tudnak állni. Tehát itt azért az embereknek az egyik problémája még, hogy ugye mindig másokba keresik a hibát, és önmagukba nem. Tulajdonképpen, ami veled történik az életbe, azért csak te vagy a felelős. Tehát soha nem lehet hibáztatni senkit. Ezeket a dolgokat azért tudom elmondani,
meg azért tudok ezzel a kérdéskörrel így foglalkozni, mert nekem megélt tapasztalataim vannak ezen a területen. Gyerekkoromban diszlexiás, diszgráfiás vagyok, és akkor még ezt nem így hívták, akkor azt mondták, hogy ez hülye, mert nem összekeveri a betűket, meg nem tanul meg rendesen írni. Tehát emiatt nekem az életben nagyon sok problémám volt, meg ilyen kisebbségi érzésem volt, meg frusztrált voltam, meg minden fene, és hogy ennyi lendület volt bennem, az mindig az volt, hogy amiatt volt, hogy bizonyítani akartam azt, hogy én meg tudom csinálni. És ez úgy azóta is benn maradt, tehát a gyerekeim is ezt valamennyire örökölték, én nem, meg az anyjuk is természetesen, ő is azért teljes mértékben, hogyha valamit elkezd, azt maximálisan csinálja. És azért vagyok nyugodt a gyerekeimmel kapcsolatban, mert most azt látom, hogy akár tanulás, akár sport, bármibe belefognak, azt teljes erőbedobással csinálják. Tehát én nem arra szeretnék mondjuk büszke lenni mondjuk egy 20 év múlva, hogy ilyen-olyan PhD-je van, hanem arra, hogy boldog. Tehát most pillanatnyilag ez az ő választásuk, hogy ők orvosok akarnak lenni, hát most legyenek orvosok, én segítek ebben nekik, de naponta beszélgetünk, tehát én megvilágítom ennek a másik oldalát is folyamatosan. Én jobban szeretném, hogyha valami olyan dolgokba szeretnének megélni, ami főhöz közelébb, emberhöz közelébb. Mert most a szakmáknak szerintem a 70-80% az rendszerfüggő. Tehát mondjuk, hogyha nincs áram, vagy valami történik, akkor azok a szakmák, amit az egyetemen összeszednek, azok elvesznek. És itt a természettel, a természetes életmóddal kapcsolatban az embereknek nem egészen világos a képe, hogy ez tulajdonképpen mit jelent. Én magamról tudom, hogy ebbe a rendszerbe rengeteget lehet fejlődni. Tehát az, hogy napi kapcsolatban, vagy most halljátok ezeket a hangokat, de itt élsz, de tényleg ez egy fantasztikus dolog, és az emberekben vannak egy ilyen virtuális spirálba, nincsen kapcsolatuk a földdel, nincsen kapcsolatuk a természettel, nincsenek gyökerek. Most ezek a kereső emberek, akik tulajdonképpen nem a helyükön vannak, aztán mindenféle dolgokat csinálnak annak érdekében, hogy egy kicsit a helyükre kerüljenek, és mindenféle előadásokra elmennek, tanfolyamokat végeznek el, és ezeket én úgy hívom, hogy ideológiai drogok. Az, hogy az igények minimalizálásán keresztül vezet. Tehát te akkor tudsz szabad lenni, hogyha fölöslegesen nem birtokolsz. Most az embereknek az egyik nagy problémája, hogy körbe rakják magukat mindennel, mert ezek társadalmi elvárások. Ez a fogyasztói világ, ez úgy ránk kényszerít, ez is kő, az is kő, amaz is kő, és akkor az ember úgy gondolja, hogy majd ő gyűjtöget a gyereknek, meg ezért csinál, és akkor kifogás az mindig van, azért nem érek rá, meg azért teszem ezt, meg azt, mert majd neked ez jó lesz. Hát a gyereknek az nem lesz jó. A gyereknek, hogyha az lenne a jó, hogyha valamit kérdez az apjától, és az apja az kaszát kapát eldob azonnal, és akkor vele foglalkozik. Meg kétszer megkérdezi az apjától, nem válaszol rá, nem érek rá, harmadszor már majd a hülye gyerektől megkérdezi, majd válaszolni fog rá. Tehát az nagyon kell a gyereknek, hogy az odafigyelést érezze, azt, hogy ő számít, ő fontos, és hogy odafigyelnek rá. És akkor ebből a rengeteg megkeresésből tulajdonképpen most körvonalazódik valami, hogy én el fogok kezdeni itt egy ilyen szemléletváltásra való nevelést. Tehát ezen keresztül, amit én itt megértem, meg amit be tudok mutatni, ha erre van igény, én nem akarok se követőket, nem akarok híveket, nem akarok meggyőzni senkit, nem akarok vitatkozni senkivel, én csak arról beszélek, amit megtapasztaltam. Lehet másképp látni, csak azt látom, hogy nagyon sok emberben van erre igény. Tehát ha valaki másképp látja, odébb lapoz, elmegy, lekapcsolja ezt a filmet, aztán nem nézi meg, hát mindenkinek szabadon azt csinálhat, amit akar. És akkor ezt úgy tudom elképzelni, ezt a valamilyen szintű vendéglátást, hogy tehát most kialakítottam egy szobát erre a célra, ahova betettem 2 emeletes ágyat, tehát első körbe ilyen 4 fős csoportokra gondoltam, akik jönnének, és ebbe itt laknának velem, mert úgy, hogy most körbeviszem, ezt már mondtam, ez tulajdonképpen nem tanul semmit, hanem itt ezt át kéne beszélgetni. Tehát velem laknának, látnák azt, milyen reggeliket, milyen ebédeket készítek a gyerekeknek, hogy látom el az állatokat, milyen viszonnyal vagyok a kertbe, és ez a rengeteg tapasztalat, ami így bennem van, meg most már összegyűlött, ezt úgy kérdésekre válaszolva át tudnám adni. Tehát, hogyha most valaki el szeretne költözni vidékre, azt mondja, egy budapesti
megélhetés az nem tetszik neki, ebben én tudok neki segíteni, ide eljön, és akkor egy jót beszélgetünk, és akkor én fölmérem azokat az igényeket, hogy ő tulajdonképpen mit szeretne, mert hogyha vegetáriánus akarna lenni, vegetáriánus életmódot, akkor sokkal kisebb területre van szükség, ha mondjuk állatokat tartani, akkor nagyobb területre van, milyen növényeket telepítsen, milyen állatokat, hogy tartsa őket. Tehát ez a 20 év nekem itt arról szólt, hogy ezen a területen megismertem az országba a leghitelesebb embereket. Mert én úgy gondolom, a hasonlóval tud együtt működni, és nekem nagyon sok hasonló ismerősöm van. És ez az egyik dolog, ami nagyon érdekes, tehát hogy segíteni azoknak az embereknek, akik ki szeretnének lépni. A másik meg természetesen ez nem mindenkinek az útja. Tehát az én kabátom, ez az én kabátom. Hát ezt 10 megpróbálják, az lehet, hogy senkire se illik, vagy ha illik is valakire, nem fogja benne jól érezni magát, mert ez az enyém. Tehát aki például Pesten lakik, és teljesen jó helyen van, de viszont szeretne mondjuk egy ilyen környezetbe eltölteni egy hétvégét, ide eljönni, jókat beszélgetni, megkóstolni ezeket az ételeket, belenézni, tehát arra is van lehetőség, mert én úgy gondolom, hogy a változásokat apró kis lépésekkel lehet elkezdeni. Tehát, hogyha meg akar valaki ezzel ismerkedni, és nekik itt tudok olyan programokat biztosítani. A baráti körömben nagyon sok olyan ember van, aki érdekes dolgokkal foglalkozik, itt gondolok sajtkészítőkre, nemezelőkre, méhészekre, gyógynövénykészítőkre, és maga ez a Zselic, ez egy nagyon gyönyörű hely, tehát még csak úgy is, hogy körbe kirándulunk, megnézegetjük ezeket a dolgokat. Esetlegesen eljön Budapestről, itt én el tudom vinni olyan emberhöz, aki mangalica termékekből bio módon állít elő, mangalicából termékeket állít elő, bio mézet lehet vásárolni, sajtot lehet vásárolni, nagyon sok program van. Tehát ez is egy lehetőség arra, hogy valaki kikapcsolódjon. És akkor, hogyha problémája van, ugye hasonlóan akik megkeresnek ki ügyes, bajos dolgaikkal, tehát szerintem a vállásoknak a nagy része az teljesen fölösleges. Mert nem nagyon van tisztában az ember azzal a viszonnyal, hogy mi az, hogy azzal a dologgal, hogy mi az, hogy elvárás, és mi az, hogy egy párkapcsolat, mi az, hogy szeretet, főleg inkább a szeretet. Tehát mi az, hogy szeretet? Hát a szeretet az, hogyha hagyjuk a másikat olyannak, amilyenné válni szeretne. Mert hogyha meg akarjuk változtatni, és nem fogadjuk el olyannak, amilyen, akkor nem őtet szeretjük, hanem magunkat. És hogyha ezzel most már az ember úgy tisztában lenne, és ha az ember a helyére kerülne, akkor szerintem sokkal kevesebb veszekedés lenne, és a gyerekeket is jobban tudnák nevelni, párkapcsolatban is esetleg harmonikusabban tudnának élni, csak ezek a beégetett programok, ezek nagyon hibásak. A beégetett programokba gondolok én a párkapcsolatra, magára a házasságnak a misztériumára, a férj és feleség. Szerintem minden ember egy és egész. És minden embernek saját útja van, egyedül születünk, egyedül halunk meg. Most ezen az úton, ezen sétálunk, megyünk, kis lépésekbe építjük az életünket, és hogyha szerencsénk van, akkor mellénk csatlakozik valaki, akivel együtt tudunk gyalogolni, és jól érezzük egymást együtt. De hogyha az a valaki az eltér jobbra, vagy nehogy Isten meghal, vagy valami, akkor a feleségem, tehát az én felem meghalt, akkor nekem is meg kell halni, vagy akkor mi lesz velem? Tehát, hogyha az ember önmagába bízik, és nem hárítja rá egy másik emberre a terheket, akkor már nem lesznek elvárásai, mert hogyha van egy felesége, őtőle vannak elvárásai, mert ő a felem, ugye? Hogyha van egy egésznek van egy fele, és úgy egész a két félből, akkor már van egy elvárás a másikkal szembe. És hogyha elvárásaid vannak, akkor szép lassan az romolni fog, mert nem nagyon működik. Hát látjuk azt, hogy körülbelül a világban most pillanatnyilag mi van. Tehát ez is egy nagyon érdekes dolog, hogy az ember hogy áll ezekhez a dolgokhoz. És akkor még ami ugye itt a beégetett programokról, tehát van például a jó szomszédság törvénye, mert most mindenki elégedetlen. Az iskolákban ezt szerintem nagy betűvel ki kéne írni minden teremben, hogy mi az a jó szomszédság törvénye. Az abból áll, hogy semmi olyat nem teszek, amit nem szeretném, hogyha velem tennének. Mert minden gondolat, ami a fejedben megfogalmazódik, az abban a pillanatban kint van az univerzumban, és az már működik. És hogyha te rosszat gondolsz rólam, vagy a másikról, rólad ugyanazt fogják tenni. Tehát, hogy te bebújsz a házadnak a legsötétebb zugába, és ott elkezded szidni a szomszédot, meg a haverodat, meg mindenkit, veled ugyanezt fog történni. Én nem gondolom, hogy van olyan, hogy rossz meg jó. Főleg rossz út, meg jó út. Mert mindenkinek a saját útja van. Aki a rossz úton jár, idézőjelben rossz úton, annak azt kell megtapasztalni.
Hogyha te lesegíted arról az útról, akkor újra visszavágják a sor végére, amíg meg nem élte azokat a dolgokat, amit meg kell neki tapasztalni. Tehát, hogyha így állnánk hozzá az élethöz, hogy minden azért van, amiért van, és minden úgy jó, ahogy van, akkor nem lenne semmi probléma. Visszakanyarodunk akkor ide ehhez a vendéglátáshoz, vagy ehhez egyik ilyen írásomban meg is említettem már, hogy ez valamilyen életiskola-szerűen működne. Hát, szóval vázoltam itt most két-három lehetőséget, és egyébként ez a sziget, ahol vagyunk, erre is ide tervezek majd egy lombházat építeni, mert ez egy ilyen elvonuló helynek is nagyszerű lenne. Tehát valaki ide eljön, és akkor belekerül egy ilyen környezetbe, ahol tulajdonképpen Balatontól 60 km, Kaposvártól 13 km, olyan, mintha kikerülne a vadonba. És ahogy mondtam már, ezek nem az én ötleteim, tehát nem úgy jönnek ezek a dolgok, hogy én most kitalálok valamit, hogy ezt most működtetem. Most például megkeresett valaki egy olyan ötlettel, hogy ő neki tényleg ez volt a vágya, de egyedül maradt a kislányával, a férje elhagyta, és ő tudja, hogy soha nem tudja ezt megvalósítani. Megkért arra, hogy mit szólnék ahhoz, hogy például ezen a területen ő építene, vagy én építsek neki itt valahol egy ilyen kis faházat, ő ezt megfinanszírozná, és annyit kérne tőlem, hogy itt lehessen mondjuk minden hónapban egy-két napot. Mert ez most 1-2 millió forintból egy ilyen kis faházat itt valahol föl lehetne építeni, de most képzeld el azt az embert, aki tényleg ezt szeretné, ezt meg szeretné élni, de nincsenek meg hozzá az anyagi lehetőségei, vagy nincsenek meg neki az adottságai. És akkor úgy is lehetne ide jönni, hogy valaki leszervez egy csoportot bizonyos témába, és akkor ilyen környezetben, tehát vannak ezek a csapatépítő tréningek, akkor eltölti itt azt az 1-2 napot, és hogyha kell, akkor én is beszélek a saját dolgaimról, bemutatom itt, hogy mi van, és akkor ilyen környezetben vannak, lehetne sátrazni, tehát nagyon sok olyan lehetőség, ez a sátras is úgy vetődött föl, hogy valaki megkeresett, hogy gyerektáborokat, hogy szeretne szervezni, hogy ebbe lennék-e partner. Tehát most természetesen azért nekem az első 3 gyerekem, tehát így is ezt csinálni, nekem az időm az nagyon drága, meg nincs. Tehát, hogyha én valamivel elkezdek foglalkozni, akkor először csak ezeket nyilván ilyen kis léptékbe, tehát jön egy vendég, mert nekem is ki kell próbálnom ezeket a dolgokat, hogy egyáltalán én ebben hogy tudok működni, és hogy érzem ebben jól magam. De én az elkövetkezendő időben szeretnék olyan emberek között lenni, akiktől én is folyamatosan tanulok, meg adott esetben én is hasznossá tudom tenni, és ezt az egész területet. Hát ezen is nagyon sokat gondolkodtam, hogy ez miért is csináltam én ezt az egészet meg. Mert jó, hát azért azt, hogy a gyerekeimnek szerettem volna, meg a családomnak biztosítani egy környezetet, de ez attól túlmutat szerintem. Tehát, hogyha megnézzük ezt a házat is, azért ez nem egy lakóház, ez attól több. Tehát most egyedül itt benn maradni ebben a nagy házban, amikor a gyerkőcök kiröpülnek, tehát véletlenül se akarnék, mert ez nem életszerű. Tényleg nagyon komolyan gondolom azt, hogy a boldogsághoz a szükségletek minimalizálásán keresztül vezet az út, és a másik alternatíva, most már én nem félek attól, hogy esetlegesen ezt mondjuk eladom. Ha megjön az az ember, aki meg tudja ennek fizetni az árát, és nem akar 20 évet eltölteni azzal, hogy egy ilyen környezete legyen, akkor esetleg azt is meggondolom, de nem az elsődleges célom. Tehát nekem ez nem célom, és szeretném, hogyha ez működne, és úgy működne majd, hogy azzal nagyon sok embert boldoggá tudjak tenni, nagyon sok embernek meg tudjak mutatni olyan dolgokat, hogy lehet esetleg szabadabb, hogy lehet boldogabb. Egy embernek egy akkora kell, amekkorát be tud lakni. Egy kicsi ház, egy nagy terület, mondjuk egy 1 hektáros terület, arra telepítesz rengeteg gyümölcsfát, meg kertet tudsz rajta, és azon tudsz működni, és nincs fenntartási költség. Tehát az a nagy probléma most, hát az is most már nagyon sok nagy problémát említettem, de hogy az emberek mindig valami nagyba gondolkodnak, és akkor utána azt nem tudják fenntartani. Tulajdonképpen nem az igényeikhöz képest alakítják a tudásukhoz képest alakítják a vágyaikat. És azt tényleg nagyon komolyan gondolom, hogy a szükségletek minimalizálása az a fontos, ahhoz, hogy boldog legyél. Tehát én nem ezt akarom bemutatni, hogy egy ilyet hogy lehet fölépíteni, hanem azt, hogy ezzel a tapasztalattal, amit összeszedtem, hogy lehet egy emberi életet élni. Hogy lehet emberként élni azokkal a lehetőségekkel, ami most nagyon sok embernek van. Csak ez rengeteg munka. Tehát azt kell eldönteni, hogy mit szeretne.
Mert hogyha azt az életet akarja élni, ami benn van a városban, és az igényei olyanok, akkor nem érdemes eljönni. De viszont, hogyha valaki idejön, és azt mondja, ő nagyon sok mindenről le tud mondani, mert látja, hogy nincs értelme, mert tulajdonképpen csak a fogyasztói világot gazdagítja ezzel az egésszel, akkor én annak tudok segíteni. Múj János, mesélj apu. Mesélj nekem apu. Mi az, hogy becsület? Hogyha az van nekem, jár érte tisztelet? Milyen lesz apu? Az igaz szerelem. És ha majd elmúlik, akkor az fáj nekem. Vannak-e apu? Ma is istenek? Hisznek-e még bennük most is az emberek? Van-e tényleg élet a halál után? És ha ezt kérdezem, miért nézel bután? És ha majd felnövök, nekem is lesz sorsom? Mert most a tanulás az a legfőbb gondom. Miért lesznek rosszak, apu? Az emberek? Hogy lehet, hogy vannak éhező gyerekek? Ha munkádért mindig megkapod a béred, a hónap végén akkor miért nincsen pénzed? Ha rám nézel, látom, fátyolos a szemed. Hogyha én nem lennék, könnyebb volna neked? És ha öreg leszek, nekem is lesz szagom? És az unokákat én is elronthatom? A szomszéd néniből mikorra lesz banya? Hogy lesz egy országból mocskos zsiványtanya? Sok mindent nem tudok, de egyet elhiheted. Megmutattad nekem, milyen a szeretet. Ne búsulj, apa, nem számít a pénzed, mert jó, hogy velem vagy, én így szeretlek téged.